Sziasztok srácok! Hát nem gondoltam volna, hogy ilyen gyorsan fogunk találkozni egy újabb videóban, ami ráadásul ismét a vadonatúj decemberi GTA Online DLC-ről szól, de hát a mai napon lehult a lepel a DLC-nek a hivatalos trailer videójáról, megvan a megjelenésnek a pontos dátuma, tudjuk már az update-nek a nevét, tudjuk a szigetnek a nevét, és láthattunk rengeteg érdekes dolgot a trailerben, ezt fogjuk most kielemezni képkockáról képkockára. Viszont még mielőtt tovább mennénk, szeretném elmondani, hogy tegnap is érkeztek utalások, és egy teaser videó, egy 10 másodperces videó, amiről készült már egyébként az én csatornámon is egy rövidebb videó. Ezt az i betűre kattintva tudjátok megnézni, hogyha szeretnétek, érdemes egyébként, hogy tisztában legyetek az eddigi információkkal. És akkor most, azok után, hogy két hete megjelent néhány prop a kaszinónál, tegnap egy különös holttest a tengerparton. Megnézzük a hivatalos trailerét a DLC-nek, kivesézzük képkockáról képkockára, megnézzünk minden apró kis részletet, de első körben nézzétek meg ti, ha még esetleg nem láttátok volna magát a trailert, és utána jövök. Na itt is vagyok srácok, hát ugye milyen durva kis beharangozó trailer videó lett ez? Azt a mindenit teljesen fel vagyok hype-olva és nem jutok szavakhoz, még mindig pedig már egy órája, hogy láttam a videót, és szerintem azóta, ha 10-szer nem néztem meg, akkor 1-szer sem, de egész egyszerűen nem múlik ez az érzés. Hihetetlenül jó lesz ez a DLC-ben, biztos vagyok, és most már az is biztos, hogy bővülni fog a map. Na de nézzük akkor a legfontosabb infókat első körben. Ahogy említettem is, megvan a DLC-nek a megjelenési dátuma, ez nem más, mint december 15-e, ekkor fog tehát bekerülni a játékba a Cayo Perico Heist, és ezzel el is árultam a DLC nevét, ízlelgessük, The Cayo Perico Heist, remélem, hogy így kell mondani. Nem véletlenül kapott egy ilyen dél-amerikai csengésű nevet ez a DLC, ugyanis a sziget, amely bekerül majd a játékba, pontosan ezt a hangulatot fogja visszaadni. Nézzétek csak meg a videót még egyszer, tökéletesen visszaadja szerintem ezt a bizonyos érzést, amit lehet érezni ezekben a dél-amerikai országokban. Persze ez majd akkor derül ki igazán, mikor már játszhatunk is vele, de azért most is, főleg a trailer alatt hallható zenével, én azt gondolom ez így együtt nagyon feelinges helyszínnek tűnik, és szerintem az is lesz. És akkor nézzük ezt a bizonyos helyszínt, lássuk, mi mindent tudtunk meg a trailerből, aztán utána megnézzük magát a cikket is, hogy abban mit írt a Rockstar. Szóval első és legfontosabb dolog, ahogy láthatjátok, elérhetővé válnak a tenger alatt járók a játékban, hiszen azzal fogunk tudni odajutni a szigethez. Nagy valószínűséggel meg is fogjuk tudni vásárolni őket, hiszen egy fontos része lesz majd a DLC-nek. Az is könnyen elképzelhető, hogy többfajta tenger alatt járó is bekerül majd, azért fogalmaztam többes számban, és valószínűleg azokat is meg lehet majd vásárolni, ez nyilván még egyenlőre nem biztos, de majd ki fog ez is derülni. A trailernek a többi részéből nagyon nehéz lenne egy-egy momentumot kiemelni, mert bár a helyszínt mutatják be, ami hozzáteszem gyönyörű, ez teljesen bizonyos, de különösebb információhoz nem jutunk belőle, esetleg itt a Bienvenido, nem tudom, hogy kell mondani spanyolul, bocsánat, szóval ez a felirat, még ami fontos lehet itt, ami ugye spanyolul azt jelenti, hogy üdvözöljük. Na hát ez is tovább nyomatékosítja, hogy egy teljesen más világ vár ránk ezen a szigeten. És akkor nézzük a cikket. Felolvasom nektek egy az egyben, aztán utána a fontosabb részekre visszatérünk. The Cayo Perico Heist érkezik a GTA Online-ba december 15-én. Itt az ideje, hogy nagyobbat kasszálj, mint valaha. Korábban már segítettél kiszökni egy kémnek a Bolingbrook fegyházból. Megmentetted a világot egy techmilliárdostól, betörtél a kaszinóba a pénzért, most pedig egy vadonatúj szigetre kell elmenned. Készülj fel arra, hogy be kell jutnod a szigetre, a világ leghíresebb drogbárójához, a GTA Online legnagyobb és legizgalmasabb frissítésében. Ez a The Cayo Perico Heist. Választ ki az eszközeidet. Választ bejutást, választ csapatot, vagy menj be teljesen egyedül. Egy a fontos, egy darabban tér vissza Los Santosba. A The Cayo Perico Heist a GTA Online legnagyobb kalandját hozza el. Vadonatúj heist helyszín, vadonatúj bejutások azért, hogy egyedül és négyen is élvezhető legyen a heist, szerez új járműveket, taktikai fegyvereket, élvezd az új közösségi tereket és táncolj a barátaiddal,
új, világhírű DJ-ek és új rádióállomás több mint 100 dallal. Ó, és persze egy nagyon-nagyon erős és jól felszerelt tengeralattjáró, és még rengeteg minden más meglepetés is vár. Fú, hát tudom, srácok, hogy rengeteg információ volt ez így most egyszerre. Nyilván a leírásban ott lesz a link, el tudjátok ezt olvasni ti is, ráadásul ugye magyarul, a huroknak a jóvoltából. De a lényeg egyrészt ugye, amit eddig is tudtunk, hogy egy vadonatúj helyszínre kell elmennünk, aminek a neve Cayo Perico, viszont most jön egy nagyon durva részlet a cikkből, amire biztos, hogy felfigyeltetek már az előbb is. Válasz csapatot, vagy menj be teljesen egyedül. Na hoppá, soha ezelőtt nem volt rá lehetőség, hogy megcsinálj egy heist finálét teljesen egyedül. Ez egy elképesztően jó módja lehet majd a farmolásnak, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy mire értették ezt, hogy menj be teljesen egyedül. Remélem, hogy magára a fináléra is, nem csak esetleg a prepekre. Aztán, még ami fontos volt, az, hogy jönnek vadonatúj járművek, vadonatúj fegyverek, új közösségi terek, akár új nightclub is, új világhírű DJ-k, új rádióállomások több mint 100 dallal, és a tenger alatt járó, plusz még rengeteg minden más meglepetés. Na hát, aki ezek után nincs felhypolva, az nem tudom, hogy mitől lehetne az. Mindenesetre egészen elképesztő lesz ez a DLC, én tényleg alig várom, hogy megjelenjen. Természetesen december 15-én streamelni fogunk a urakos srácokkal. Több mint 30 millió dollárt nyerhettek majd meg, sárkárdok formájában, amire nyilván nagy szükségetek lesz, hiszen elképesztő sok tartalom fog jönni, ahogy hallhattátok. És holnap is fogok egyébként live-olni, srácok, méghozzá délután 4 órától ki fogjuk beszélni az utóbbi napoknak a történéseit. Gyertek, és akkor ott tudtok majd kérdezni mindenről, meg beszélgetünk egy jót. Úgyhogy holnap 4 órakor találkozunk, skacok. Én nagyon-nagyon remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Köszönöm szépen a figyelmet mindenkinek. Én Dani voltam. Holnap találkozunk a streamben. Sziasztok!